Szóval, ő itt a Donor G580-as, ugye úgy vettem, hogy szeretnénk ebbe beleköltöztetni a másik gépet, amit darabokban nem működő kijelzővel adtak el, de mégis működik, és amúgy annyira nem is rosszul. Ezt is nem működőnek adták el nekem. Na most legalább hardwarekedünk van ezúttal. Ugye, és az előzőben nem volt, és mindig be kellett ragasztani az SSD-t. Kaptunk akkumulátort. Leteszteltem már, erre mindjárt rátérünk. Viszont ezt még gyorsan megmutatom. Ugyanis elméletileg nem működőként árulták, tehát donorlapnak. Mit is vár az ember. Előjáróban annyit, hogy az egészet alkohollal át kellett fújnom, és át kellett sikálni, ugyanis én nem tudom, hogy ez hol volt, vagy hol nem volt, 7 határon túl, vagy hol, de nem szeretném tudni, hogy milyen mocskot vakartam le róla. A tárcán valamennyire látszik még, ugyan áttöröltem teljesen, de azért még foltokban lehet látni a gondokat, meg itt is árulkodik a por, meg mindenféle, ki tudja, hogy milyen maradványok. Úgyhogy ettől most gyorsan meg is szabadulunk, ugyanis lehet, hogy a tálcát pont kihagytam. Na, inkább nem szoroztam, átvittem a fürdőbe és átsikáltam teljesen. A többi folt az már Isten tudja micsoda, de le van fertőtlenítve, aztán még egy kézmosás is rám fért. Szóval ugye eladták nekem a laptopot. Olyan állapotban, amilyenben. Na most én nem tudom, hogy mi van ezekkel a nem működő laptopokkal, de inkább megmutatom. Ugye raktunk bele egy RAM-ot, HDD nem kell. És bootoltunk. Mármint, hogy posztoltunk. Elég érdekes. Mondhatom a BIOS-t gyorsan. Na, pont az Enter nem működik? Ja. Mindegy. Pont ez a része nem működik, de van USB keyboardunk. Tehát igen, működik. Készrőhely. Úgy tűnik, hogy az óra az egy kicsikét le van merülve. Semmi baj, a másikból majd átmentjük. És szerintem még egy CD is van benne. Ezt mindjárt megnézzük. Nincs, csak meghajtó. És még több retek. Jó, ezt inkább felejtsük el. És folytassuk az alaplapcserét. Eszméletlen pluszpontok amúgy, és valószínűleg ez már gyűjtői darab kategória, a Frozen matricák. Eskü, nem fogom leszedni őket, ezek maradnak rajta. Ez ami eszméletlen. Mondjuk a másik se volt kutya, ugye ezen meg csítoszos matrica, egy kis körömlak, és hát ugye a nagy Behringer matrica. Nem tudom, hogy melyik házat kéne használni. Mondjuk a gombot ki tudom szedni különben, hogy ez teljesen kuka. Ezt az előző részben is már mutattam, akkor legelőször szétszedtem ezt a laptopot, és megpróbáltam bekapcsolni, hogy ez teljesen szétrágba jött. Hát igen, lehet, hogy a matricák miatt ezt kéne megmenteni. Mindegy, ezt eldöntjük majd menet közben.
Őt viszont szét kéne szedni. Hál' Istennek a kijelző működik, ez volt az egyik legfontosabb, és ami óriási plusz, hogy van HDD kedénk, ugyanis ez nagyon hiányzott a másikból. Úgyhogy szedjük szét. A másik alaplapról még annyit, hogy abba ki fogom cserélni a processzort, de ennek a folyamatát is majd szépen mutatom videón. Ugye megjött az az i7-es processzor is, amit külön rendeltünk. De most inkább gyorsan szétszedem, hogy ne kelljen közbeszélni, és ne kelljen végignézni a szétszedést, mert tudom, hogy idegelő lesz. Úgyhogy egy kis türelmet. Szóval, egyelőre szét van szedve, amennyire kell. Ugye, amint azt mutattam, sajnos 2 darab standoff az eltört. Tehát valószínűleg már el volt törve, a csavarok nem akartak alapból kijönni, ki kellett őket utólag szedni. Amit majd megpróbálok, hogy ezeket a kis riveteket, nem tudom magyarul hogy hívják, valami menet, oké. Megpróbáljuk majd visszaolvasztani a helyükre, talán a másikon épek, de hogy is a másikon is mind a kettő le van törve. Jó, akkor hát valamit kitalálunk rá. Minden esetre, hogyha van hova, akkor ezeket elég egyszerű visszarakni. Ugye egy forrasztópálkával csak oda kell tenni, ahova akarja rakni az ember, belenyomni a forrasztópálkát, amíg föl nem melegszik és bele nem megy a helyére. Aztán szépen megvárni, amíg megszárad, vagy hát kihűl. Igazából ennyi. Gyorsan még ebből kiszedjük az alaplapot, és utána átrakjuk az i7-es processzort a másik lapba, és igazából csak bele kell dobni ide, és ja. Viszont, miért még elfelejtem, amint kikerült ez a lap, ezt nagyon ki kell pucolni, mert eszméletlen retkes, de valami kegyetlen mód.
Úgyhogy ezt gyorsan elintézem, és jövünk a másik lappal. Összehasonlításképpen. Ez a kis pici hely a videókártya ott alul. Na és igen, az első különbség, amivel hát élnünk kell sajnos, nem sajnos,
A monitornak a csatlakozója a másik bordon, az ugye itt volt jobb oldalt, a kábel ez jó hosszú. Ezen a bordon viszont itt van, úgyhogy valahogy úgy kell elrútolnunk a kábelt, hogy ne is törjön és el is férjen. Uram, hogyha ezt a bordot le kell raknom. Ezt így sikerült megoldani. Szerintem jó lesz. Na igen, és a másik kihívás így a képernyő, egy kijelző kábel után, azt még mondjuk el tudtam tüntetni, de ugye a bekapcsoló gomb a másikon valahol itt volt, és az a kábel az ilyen hosszú volt. Na most ennek a csatlakozója itt van, úgyhogy megpróbálom szépen elvezetni másképp a kábelt, úgyhogy ne törjön meg a szalagkábel. Aztán igazából nagyjából kész vagyunk, de mindjárt folytatjuk. Viszont most, még mielőtt teljesen előre rohannánk, azért érdekel, hogy bekapcsolom még a kép.
Ja, bootol is. Jó. Na. Miért mindig olyan nevet írok be, amit utána szépen cenzúrázhatok ki? A lényeget megmutatom gyorsan még miatt teljesen összecsavarozom. És bizony ott van. Hát az i7 2720QM, a 16 GB RAM, és az SSD-nk. Szóval, hogy hol is tartunk most, hogy összeraktuk ugye a G580-ast. Szét kellett szednem még egyszer, ugyanis tesztelés közben azt vettem észre, hogy elég meleg. Mármint, hogy úgy i7-hez képest is egy picit meleg. Oké, hogy az ambiens hőmérséklet olyan 27 fok körül volt, ugyanis aznap volt pont a legmelegebb. De szét kellett szedni, és hogy mit csináltam vele. Az lett a vége, hogy fogtuk a gyári kis hűtőt, és megnéztem, hogy igazából ez műanyag forrasztással van lezárva, tehát hogy nem lehet nagyon szétszedni, nem lehet szervizelni. Viszont ami a másik lapon volt, azt teljesen szét lehetett szedni, csavarokkal volt rögzítve, és összehasonlítva a teljesítményeket sokkal jobb ventilátor volt, aminek igazából nem értem a logikáját, ugyanis abban a gépben csak egy processzor volt, tehát nem is volt hozzá egy GPU. Ebbe pedig alapból ugye GPU és CPU volt, úgyhogy ebbe kellett volna legyen a nagyobb hűtés, de nem. Szóval azt szétszedtem, amint azt a videó közben lehetett látni, az rettenetesen el volt tömődve. Kipucoltam, megolajoztam, újra összeraktuk, és most tartott a laptop, hogy amint lecsillapodik, vagy akár tesztelés közben is, teljesen normális hőmérsékleteket látunk. Most például 46 fok körül vagyunk idle-be, ez játék során se nagyon ment föl, úgyhogy igazából azt kell, hogy mondjam, hogy teljes siker. Tehát, hogy a laptop egy az egybe használható, és egy i7 van benne, 16 GB RAM-mal, van benne videokártya, szerintem tökéletes. Tehát, hogy ennyi pénzért össze fogom majd számolni, hogy mennyi volt reálisan az ára a laptopnak magának, és hát, hogy igen, mennyi munkát raktam bele. Én teljesen jól el voltam vele, és szerintem ennyi pénzért nevetséges. Tehát, hogy rosszabb laptopokat árulnak sokkal drágábban használtan. Úgyhogy ez a része a projektnek szerintem totál win. Viszont térjünk át a HP-ra. Szóval, ugye a Pavilion G7, vagy igen, G7. Tehát nem működő laptopként adták el, akkumulátor nélkül. Azt hiszem, hogy a hirdetést mutattam az előzőben, de akkor még egyszer felrakom a képernyőre. Igazából kicsikét szétszedtem már, hogy lássuk, hogy mivel van dolgunk, de semmi olyat nem látok, ami miatt nem működhetne. Úgyhogy gyorsan nézzük meg, hogy mit csinál, hogyha kap egy töltőt, és bekapcsoljuk. Igen. Szóval valószínűleg haldoklik benne a videokártya, eléggé melegszik a dolog, miközben be van kapcsolva, annak ellenére, hogy ugye semmi nincs a kijelzőn. Viszont a laptop nem kapcsol ki, ami vagy nagyon jó jel, vagy valami teljesen más, ami nagyon rossz jel.
Úgyhogy szétszedjük, aztán előpakolom a forrasztókészletet, és megnézzük, hogy mi történik, hogyha újra forrasztjuk a videokártyát, vagy legalábbis újra folyasszuk a videokártyát. Lövésem sincs, hogy hogyan kéne magyarul mondani, reflow-nak hívják angolul. Megnézzük, hogy megjavul-e. Úgyhogy csináljuk. Elég fontos, hogy nagyon-nagyon tisztának kéne lennie, hogy bármi szétfolyjon, miközben forrasztunk. Már igazából, hogyha régen működött az iszonyatos sufni megoldás, akkor szerintem ezzel sem lesz probléma. Sajnos, mivel itt van a Kapton Tape fogalma, ez a hőálló ragasztószalag, szinte kínai, tehát bárhol néztem helyben, persze rendelni lehet bármit, aztán 10 nap múlva talán meg is kapod, mivel sajnos ezt nem sikerült szerezni, maradunk az alufóliánál. Legalább a fluxot sikerült szereznem, úgyhogy normálisan tudunk forrasztani. Ugye itt a lényeg az, hogy próbáljuk a hőt távol tartani minden más apróságtól, ami a chip körül van. Úgyhogy igazából megpróbálom amennyire lehet szűkösen lecsavarni tanúfóliával, aztán szépen leragasztom az éleket egy kis maszkoló ragasztóval, hogy helyben is maradjon. Aztán remélem, hogy csodát látunk, mint szokás. Igazából ezek eléggé overkill, annyira azért nem kell túlzásokba esni, de szeretném megpróbálni tényleg megmenteni a boardot, anélkül, hogy ez ilyen apró, pici kis valamiket lefújjuk, miközben csinálom a GPU-t. Úgyhogy igazából ezért csinálom ezt. Szóval előjáróban annyit, hogy elszívó rendszerünk úgymond van. Itt megy a kis ventilátor, szépen eltolja a levegőt. Ne szívjuk be ezeket a nagyon finom kis gázokat. A ventilátor is megy a másik oldalon, és nagyon-nagyon fontos, amit itt láttak, szeretném megelőzni a kommenteknél, a nagyon finom hozzászólásokat, hogy ez nem megoldás, ez nem egy teljes megoldás. Ez általában csak teljesen ideiglenes, viszont működik. Szóval igen, tudom, ez nem fogja megoldani a teljes hibát, ugyanis magával az anyaggal van baj, szar a kialakítása, rossz a kialakítása, tudom, tisztában vagyok vele, hogy ennek nem ez a módja, hanem ez csak
ez csak nektek készül. Ezt igazából azért csinálom, hogy láthassátok, hogy meg lehet oldani otthon is ideig, óráig. Úgyhogy lássunk neki. Rakunk egy kis fluxot. Jobban folyassza majd. Aztán szépen körkörös mozgással melegítjük a chipet és a környékét. Aztán nem tudom mennyire lehet közben látni, de ugye szépen majd elkezd olvadni a flux, és ennek az lesz a lényeg, hogy minél inkább bemenjen a chip alá, szépen el tudjon terülni. És majd ezzel a kis pikkel nézzük meg, amikor majd már lehet mozgatni magát a chipet. Már mondjuk le van ragasztva minden négy széle, úgyhogy sokra nem megyek vele. Kiderül. Kicsit feljebb tekerjük. Úgy tűnik, hogy szépen elolvadt a flux. Szerintem lehet, hogy egy kicsi még kelleni fog belőle. És nem oszlott el annyira. Ezt miután így nagyjából letörölgettem, utána a fogkefével is szépen átsikáljuk, hogy tényleg nem maradjon sehol flux. Aztán ki is próbálhatjuk. Na szóval, összeraktam annyira, hogy be tudjuk kapcsolni. Beteg nem esik szét. Akik velem játszanak a videónézése közben, most kell fogadni arra, hogy vajon bekapcsol-e vagy sem. Én arra szavazok, hogy az első, az soha nem lesz jó. Lehet amúgy sikerült destroyolnom a monitorkábelt, amikor először szétszedtem. Úgyhogy erre nem
vennék mérget, hogy az is jó. Ugye megnézzük HDMI-n. Hát igen. Előfordul. Viszont nem adom fel. Szétszedjük még egyszer, és folytatom a dolgot. Lehetséges, ugye, amint mondtam, hogy elsőre nem sikerült, úgyhogy megpróbáljuk még egyszer, aztán lehet, hogy valami más is felüti közben a fejét. Ezek után nem vagyok benne teljesen biztos, hogy a videokártyával lesz gond, ugyanis magának a forrasztásnak úgy kéne kinéznie ilyenkor, hogy amint felmelegszik a chip, ugye először körbe melegítjük, aztán középen szépen a die-ra direktbe nyomatjuk a hőt, egy nagyon picikét fölle mozgatjuk. Az a lényeg, hogy felforjon annyira a flux, hogy lássuk, hogy szinte buborékozik. Ugyanis ebből tudjuk, hogy megolvadt annyira a forrasztás a chip alatt, hogy szépen újra folyasztja magát. És bekerül a helyére. Na most itt épp hogy csak volt egy-két pici buborék. Meg kéne próbálni még egyszer, lehet, hogy nem értük el azt a hőfokot, amit kellett volna. Hamar ki fog derülni, úgyhogy ezt megpróbálom még egyszer. 5 hours later. Őszinte leszek, hogy nagyjából 5 órával később vagyunk, és elég sok fejfájás. Viszont megvan a hiba. Mégsem a GPU volt a hibás. Furcsa volt ugye az elején, azt vettem észre, hogy oké, bekapcsol a gép, nincsen kijelző, és fut a gép, tehát hogy működik. Szépen melegedtek a csipek, ugye. És hátulról, amikor legelőször bekapcsoltam tesztelésre, akkor éreztem, hogy itt a GPU környékén nagyon melegszik. Tévedtem, nem a GPU melegedett, hanem ez a rész itt. Na most, hogy mi van ezen az oldalon? Előbb nézzük meg, hogy mennyire melegszik föl. Most így kikapcsolt állapotban, nagyjából 28 fokon vagyunk mindenhol. Kapcsoljuk be. Szépen egy kicsit melegszik. Látszik, a hűtő amúgy végzi a dolgát, de ugye mutattam, hogy mindenhol ugyanannyi volt. Kicsit váltakozik, nem nagyon megy följebb. Aztán a 31 fok. A GPU egy kicsikét melegebb, de még mindig semmi extra. De menjünk egy kicsit lejjebb a bordon. Jó? Tehát mutatom, hogy most a GPU-ra, és utána lejjebb megyünk ide. Egy pillanatra elkapta, ott már 36 foknál járunk. Ezen a részen, próbálom mutatni oda, tehát ezen a részen elkezdett drasztikusan emelkedni a hőmérséklet. Most nézzük meg még egyszer a CPU, semmi extra, 30x fok, GPU, szintén semmi extra, 30x fok, itt sem annyira meleg, viszont amint lejjebb megyünk ide, itt lehet látni egy kis problémát. Próbálom mutatni, hogy lehessen is látni. Tehát olyan 47 fokot is mért az imént. Ezen a részen valami történik. Na most nézzük meg, hogy mi van ott. Közben kikötöttem, és kiszedtem a bordot. Ugye ezen a részen volt meleg, és még mindig az, ez a processzor, ez a GPU. És ha megfordítjuk, mi is van itt? Ez a chip. Na most ez a chip felelős azért, hogy szabályozza a CPU, GPU és a RAM-nak a kommunikációját. Na most én ezt közben már szintén reflow voltam, ugyanis 3 kísérlet után láttam, hogy nem a GPU-val van a baj, ugyanis egyáltalán nem akart forni a flux alatta. Őrá viszont, amint ráraktam a fluxot és elkezdtem melegíteni a chipet középen,
Hát így körülbelül a McDonald's krumplisütőjében van olyan buborékozás, mint amit ez produkált. Ami annyit jelent, hogy zárlatos a lap. És hogy hol zárlatos? Abban már nem megyünk bele. Ugyanis amint ezt ki kell cserélni, ahhoz már kéne vagy egy donorlap, vagy valahonnan szerezni egy ilyen csippet. Sok szerencsét, másrészt, ha ki is cserélem, mi a biztosíték arra, hogy ebbe van az zárlat, és nem pedig valami más okozza a környékén, vagy amivel össze van kapcsolva, esetleg a memóriákkal. Ki tudja. Szóval részemről ez a lap, úgy ahogy van, egyelőre halott. És sajnos nem a GPU. Ugyanis ezt még ki lehetne küszöbölni, akár soft modolással is, ha nagyon-nagyon barbárok vagyunk, hardware modolással is. A processzort ki tudjuk szedni belőle valamire, hogyha kéne. De sajnos ő teljesen kuka. Tehát, hogy szimplán bekapcsolás után azonnal melegszik, és láthatóan is, érezhetően is. Igen, megvezetett az elején, ugye elég közel vannak egymáshoz. Igen, ez a GPU lesz, elég meleg. Hát sajnos nem így lett. Úgyhogy ő kuka. Keresek egy donort, hát ha találunk egyet, és csak ki kell cserélni. Reméltem, hogy legalább az első forrasztás, amit mutatok, esetleg nem hogy érdekesebb lesz, hanem hogy sikerül. Sajnos nem. Viszont legalább ez a videó jó volt arra, hogy megtanuljam használni ezt a zseniálisan primitív öngyújtógázzal működő forrasztót. Ugyanis az elején hát elég nehéz volt. De aztán ráéreztem, és most már csukott szemmel is simán forrasztok ezzel is. Nem kell az öngyújtó többet. Viszont a későbbiekben azért ezt szeretném elhagyni, és beruházok egy normális hőlégfúvóra, vagy hát hőlégforrasztóra. Igen. Ne csüggedjünk, ugyanis ugye van még 2 laptopunk. Ugye van még egyszer a Dellünk, ami amúgy én közben kiteszteltem és működik. Egyetlen egy dolgot leszámítva. Amint felkerül rá a videokártya driver, az egész gép meghűl, ugye próbál kommunikálni a szoftver a hardware-rel, és teljesen kuka. Onnantól kezdve a Windows se akar bootolni, tehát csak safe mode, DDU, és utána még egy esélyed van, de amint a videokártya driver közelébe érünk, halott. Viszont alapvetően nagyon jó a laptop, teljesen egybe van. Töltőt nehéz volt hozzá találni, de működik. Viszont ő benne biztos, hogy a GPU-val lesz gond, és valószínűleg az újra forrasztás meg fogja oldani. Aztán persze van még az Asus gép, amiről eddig lehet, hogy csak a hirdetést mutattam, ugye nagyon sokat késett a postával, neki már ki is szedtem a lapját, hogy ebben a videóban megcsinálom ugye őt is egyszerre, ezeket egyszerűbb volt szétszedni, egyik sem működött, ezt majd mutatom, hogy ennek milyen hibája volt. Bekapcsol, csak a kijelző össze-vissza van csíkozva, és mindig váltakozik, tehát neki is a GPU-val lesz baja. Tehát maga a lap működik, GPU reflow szintén. De mivel ezzel a lappal elment 5 órám, ezért erre sajnos már nem volt idő. Viszont ez a rész így, hogy amúgy már összevágtam, és ezek a záró klippek, amiket épp most mutatok, közel 1 órás lesz. Úgyhogy szerintem lesz bőven tartalom nézni addig, amíg én ezekkel tovább haladok. És várunk még valamit a postán, amit meglepetésnek akartam, hogy mit tudunk még kihozni a laptopokból, ugyanis nagyrészt van rajtuk egy port mindegyiken, amiben a Wi-Fi-t szoktuk bedugni. Ugye ez a Wi-Fi kártyának a foglalata. Vannak megoldások rá, hogy mást is lehet csatlakoztatni ezen a porton. Igaz, nem teljes sebességgel, tehát X16 helyett akár X1, X2, ezeknél a portoknál inkább X1 maximum, de lehetséges. Megmutatom a képernyőn, hogy mi az, amit rendeltem, és hogy mit próbálunk még kihozni a többi laptopból. Szerintem nagyon állat lesz.
Úgyhogy tartsatok velem a következőben is. Sziasztok!